Peter Handke. Dal a gyermekkorról. Mikor a gyermek gyermek volt, nem tudta, hogy ő gyermek. Mindennek lelke volt még, s egy volt minden lélek. Mikor a gyermek gyermek volt, semmiről nem volt véleménye. Nem volt megrögzött szokása. Elszaladgált a helyéről, törökülésben ült, forgója volt a feje búbján, és nem grimaszolt, ha fényképezték. Mikor a gyermek gyermek volt, ilyeneket kérdezett folyton. Miért vagyok én, és miért nem te? Miért vagyok én itt, és miért nem ott? Hogy kezdődött az idő, s hol ér véget a tér? Életünk ezen a földön nem csupán egy álom. Mindaz, amit látok, hallok és szagolok, nem csak egy világ előtti világ csalóka képe. Tényleg létezik gonosz? És emberek, akikben bennlakik a gonosz? Hogyan lehet az, hogy én, aki én vagyok, mielőtt lettem, nem voltam? És hogy egyszer én, aki én vagyok, nem leszek már az, aki vagyok. Mikor a gyermek gyermek volt, alig ment le a torkán a spenót, a borsó, a tejber is. Most megeszi mindegyiket. És nem csak akkor, ha muszáj. Mikor a gyermek gyermek volt, magával ragadta a játék. Most, mikor annyi dolga van, most belefeledkezni csak a munkába tud. Mikor a gyermek gyermek volt, elég volt neki, ha almát és kenyeret evett. Mint ahogy ma is még. Mikor a gyermek gyermek volt, a bogyók bogyókként hulltak a kezébe. Mint ahogy ma is még. A friss diótól érdes lett a nyelve, mint ahogy ma is még. Minden hegycsúcson még nagyobb hegycsúcsra vágyott, és minden városban egy még nagyobb város után. Jó érzés volt, mikor a facsúcsán cseresznyéért nyúlt, mint ahogy ma is még. Megijedt minden idegentől, mint ahogy ma is még. Úgy várta az első havat, mint ahogy ma is még. Mikor a gyermek gyermek volt, egy botot lándzsaként a falnak dobott. És az ott rezeg. Ma is még.